Sziasztok, Noémi vagyok, üdvözöllek a csatornámon. A múlt heti szavazáson ti döntöttetek, és az eredmény alapján ezt a történetet szerettétek volna a legtöbben megnézni. Majd lezártam a szavazást, és vagy 20-an rászavaztatok a második helyezetre, így nem változott, mivel a szavazás lezárása után szavaztatok, a végeredmény nem változott, szóval most azokhoz szólok, akik Ethan Kuhn tragikus halálának a feldolgozását szerették volna megnézni, az ő története jövő héten jön, várni kell még egy hetet, most pedig Amokran Szabé történetét fogom elmesélni nektek. De mielőtt belevágnánk, egy gyors kérés, hogyha szereted a True Crime tartalmakat, és nem akarsz lemaradni a heti új videókról, akkor kérlek iratkozz fel, a nézőimnek a 65%-a nincs feliratkozva a csatornára, úgyhogy nagyon megköszönném, ha feliratkoznátok rá. De természetesen nagyon szépen köszönöm azoknak, akik már feliratkoztak, lájkolnak és kommentelnek, nagyon sokat jelent a támogatásotok, köszönöm szépen! Mai történetünk helyszíne Bali, Indonézia. A sziget talán nem szorul különösebb bemutatásra, és tudom, hogy néha nagyon elfogult vagyok ezzel a hellyel kapcsolatban, de mit is tehetnék mást, mert ez a hely az én otthonom is. Idestova 12 éve. Ennek ellenére nem állítom azt, hogy Bali tökéletes. De annak, aki szereti a trópusi tájakat, a mosolygós embereket, a jó ételeket, a spiritualitást és a történelmet, nos hiszem, hogy ez a hely áll a legközelebb a földi paradicsomhoz. És bár nap mint nap tapasztalom azt a különleges szépséget, ami a kis szigetet jellemzi, a mai videóban meg kell mutatnom a másik oldalt is. Azt, hogy mi történik akkor, amikor a földi paradicsomban elszabadul a pokol. Egy tehetséges MMA harcos, akinek a lábai előtt hevert a világ, és egy családapa, aki csak a kötelességét teljesítette. Sorsuk egy véres délutánon véglegesen összefonódott, örökre megváltoztatva mindkettőjük életét. De mi vezetett idáig? Mentális összeomlás, a rendszer hibája vagy puszta emberi gyengeség? Tartsatok velem, mert ez Amokran Szabé igaz története. Amokran Szabé 1972-ben született Franciaországban, algériai, pontosabban kabiliai felmenőkkel. Már fiatalon kitűnt a küzdősportokban, boxolt, harcművészetekben jeleskedett, és mindig is a fizikai kihívások iránti szenvedély vezérelte. Gyerekként szerény körülmények között élt családjával egy gettóban. Egyik legnagyobb álma az volt, hogy híres sportoló legyen, így kiszabadulva a szegénységből. Mivel magas volt és jóképű, ezért kipróbálta magát a modellkedésben is, de sajnos nem járt sikerrel. 1999-ben az Egyesült Királyságban Londonba költözik a jobb élet reményébe. Mivel nem volt egy kanyija sem, és angolul sem beszélt, ezért hamar az utcán találta magát. De Amokran nem adta fel, erős fizikuma, kitartása és szorgalma révén egy londoni diszkóban helyezkedett el kidobóként, miközben folytatta az edzéseket. Még ugyanebben az évben hivatalosan is elismert MMA sportolóvá vált, és a ringben a KN néven vált ismertté. Első hivatalos MMA mérkőzésére 1999. decemberében került sor, amely Amokran győzelmével zárult. Az MMA berkekben hamar ismertté vált elképesztő küzdő szelleméről és a kitartásáról. De a küzdőtér hamar szűknek bizonyult ambícióihoz, így a filmvilág felé fordult. 2009-ben főszerepet játszott a K című akciófilmben, de a kamerák mögött is keresett szakember volt. Trénerként segítette a produkciókat, ahol olyan legendákkal dolgozhatott együtt, mint Jean-Claude Van Damme. Ez volt Amokran életének aranykora. A hírnévvel együtt a pénz is megérkezett. London egyik legelegánsabb negyedébe költözött, és üzletemberként is bizonyított. Saját biztonsági céget alapított, majd megnyitotta a Fandom nevű nightclubot. Luxusautók, exotikus utazások, fényűzés. Ekkor még úgy tűnt, a határa csillagos ég, és az élete sínen van. De a csillogás mögött mindig a legfontosabb a család maradt. A szüleiről, különösen az édesapjáról mindig a legnagyobb tisztelettel beszélt. Ő volt a példaképe. Egy olyan férfi, akitől mindig tanácsot és útmutatást kaphatott, bármikor, amikor hozzáfordult. Most pedig bejátszok nektek egy interjú részletet, ahol Amokran beszél arról, hogy hogyan nőtt fel, és a családjáról. I grew up in a ghetto, French ghetto, consider state in France, but what I can say is I've been a very lucky man, because what counts when you grow up
is not how wealthy you are. It's how lucky you are to have good parents. And my mom and my dad have given me everything a kid needs. Love, respect, caring, and making sure we grow up in the best way possible. Of course, outside home it was hard because, like in every ghetto, there is a lot of problem coming with it. It's not easy upbringing, but I made it too. Thanks God. Humble, but with loving parents and everything a child needs to grow up. When I needed a pair of shoes, even if I need to keep them for 2 years, I have a pair of shoes. When I needed to eat a meal, even if I haven't, I couldn't have meat every day, I always have a meal on the table. I have the basic of what any human being or a child needs to grow up. And without the money, all the wealth and all a kid could have, like toys or whatever, I have love of my parents, the best parents in the world, which I love so much. After God, of course. God is always first. De amikor a siker megérkezett, Amokren nem felejtette el azt, hogy honnan indult. Unokatestvérének házat építetett, és bár saját gyermeke nem volt, unokaöccseit és húgait rajongó szeretettel vette körül. A család szemében ő nem a kemény harcos volt, hanem a jóságos, mindig mosolygós nagybácsi. A fordulópont 2007-ben jött el, amikor édesapja halála alapjaiban rengette meg a világát. Ez a veszteség nem csak fájdalmat, hanem egyfajta belső összeomlást is okozott Amokrennél. Az az ember, aki addig az erkölcsi iránytűje volt, aki a biztos pontot jelentette az életében, hirtelen eltűnt, és vele együtt veszett el Amokren belső békéje is. Édesapja halála után újra felfedezte Algír gyökereit. Évente egyszer ellátogatott édesapja szülőfalujába, ahol valóságos példaképpé vált. A helyi fiatalokat folyamatosan arra ösztönözte, hogy tanuljanak és sportoljanak, távol tartva őket a rossz társaságtól és az utca veszélyeitől. Nem véletlen, hogy a falubeliek csak úgy hívták Dada, a tiszteletre méltó idősebb testvér. Bár a külvilág felé próbálta fenntartani a látszatot. Dolgozott, támogatta a családot. Belül valami végleg eltört. A gyász csendben, de könyörtelen emésztette fel. 2011-ben visszavonult a profi MMA-tól, majd 3 évvel később, 2014-ben úgy döntött, hogy maga mögött hagy mindent. Új kezdetet remélt egy olyan helyen, ahol talán új békére lelhet. 2014-ben a távoli Indonéziába utazik, az Istenek szigetére. Hogy miért pont Balit választotta, azt nem tudjuk pontosan, de az biztos, hogy itt kezdett új életet. Egyébként nem ő az egyetlen. Kifejezetten gyakori jelenség, hogy profi küzdősportolók a karrierjük után bizonyos ázsiai országokat, például Tájföldet, Indonéziát vagy a Fülöp-szigeteket választják menedékül. Sokan jönnek ide mentális problémákkal vagy mély traumákkal küzdő emberek is, hogy a trópusi nyugalomban dolgozzák fel a múltjukat és békére lejjenek. Talán Amokren is ezt a kiutat kereshette, de az is lehet, hogy csak a londoni szürkeség elől menekült. Cangguban, a Buraba Beach közelében vett ki egy luxus villát. Fontos tudni, hogy Canggu ezekben az időkben már erősen fellendülőben volt. Kuta után ez lett az egyik legnépszerűbb és legforgalmasabb csomópont. Rengeteg turista mozgott arra, gombamód szaporodtak az új kávézók, éttermek és szórakozóhelyek, így a helyi és a külföldi turisták számára is elsődszámú célponttá vált. Eleinte úgy tűnt, minden rendben van, élvezte a helyi kultúrát, a napsütést, és a konditermeket sem kerülte el. De a külseje és a viselkedése hamarosan drasztikusan megváltozott. Bár a sziget híres a tehetséges tetováló művészeiről, akik európai szemmel is megfizethető áron és gyönyörűen dolgoznak, Amokren testét egyre bizarrabb ábrák lepték el, okkult szimbólumok, illumináti jelek és fenyegető villámok a szeme körül. Aki külföldre utazik, vagy új életet kezd egy másik országban, annak tudnia kell, hogy abban az országban ő csak egy vendég, és vendégként a legfontosabb dolgunk a tisztelet. Tisztelnünk kell az ott élő embereket, a vallásukat, a kultúrájukat, a hagyományaikat, és persze a helyi törvényeket is. Bali egy hihetetlenül befogadó hely, de ez a vendégszeretet nem azt jelenti, hogy bárki visszaélhet vele. Amokren Szabé viszont úgy viselkedett, mintha egy saját maga által kreált birodalom ura lenne, ahol sem az indonéz törvények, sem a balinéz emberek nem számítanak. Viselkedése egy idő után egyre furcsább lett. Már nem Amokren Szabéként tekintett magára,
Azt hirdette, ő Mr. Karma, Isten földi helytartója, aki felette áll minden emberi törvénynek. Mélyen vallásos volt, de hite egyre zavarosabb formát öltött. Gyakran idézett fennhangot a Bibliából, miközben a saját torz igazságosztó szerepét igazolta vele. A hangulata egyik pillanatról a másikra váltott, mintha egy kapcsolót kattintottak volna át az agyában. Volt, hogy drága csokoládéval lepte meg a pénztárosokat, kedvesen mosolygott, de a következő pillanatban már dühösen üvöltött, ha valami nem tetszett neki. Voltak tehát emberi, sőt kedves pillanatai is, de ezek egyre ritkultak. A környékbeliek többsége rettegett tőle. Nekik már Amokren nem a sportoló vagy a sikeres üzletember volt, hanem egy nagy darab kiszámíthatatlan bajkeverő. A háta mögött Bali Bad Guy-nak hívták. Előfordult, hogy egyszerűen megállt az autójával az út közepén, hatalmas dugókat okozva, és amikor valaki kérdőre vonta, azonnal támadólag lépett fel. Egyre több probléma volt vele a nyílt utcán is. Rendszeresen kiabált a járókelőkkel. De nem csak a helyieket, hanem a turistákat is zaklatta. Kötözködött, beszólogatott az embereknek. Egy hírhedt esetben odasétált egy fiatal turista párhoz, és a férfi szemébe nevetve követelte, hogy adja kölcsön a barátnőjét arra az éjszakára. Az éttermekben és a kávézókban sem volt jobb a helyzet. Többször fizetés nélkül távozott, mintha a szabályok rá nem vonatkoznának. Kisugárzása, hatalmas termete és agressziója miatt a környékbeliek félni kezdtek tőle. Már nem csak a balinézek, hanem az itt élő külföldiek, a helyi expat közösség is felfigyelt rá. Mindenki igyekezett messziről elkerülni, mert egy kiszámíthatatlan, veszélyes bajkeverőnek ismerték meg. A helyzet odáig fajult, hogy éles szóváltásba keveredett a pöcsalángokkal is. A pöcsalángok a balinéz hindu közösségek hagyományos, mélyen tisztelt faluőrei, aki a helyi rendért és a vallási ceremóniák zavartalanságáért felelnek. Velük újat húzni a balinéz kultúrában nem csak tiszteletlenség, hanem egyenesen szentségtörés. A legszomorúbb talán az, hogy a családja mit sem sejtett a mentális összeomlásáról. A helyiek azonban nap mint nap látták a jeleket. Gyakran beszélt magában, árnyék boxolt a legkülönbözőbb helyeken, és fokozatosan elszakadt a valóságtól. De mi okozhatta ezt a drasztikus változást? Sokan a szteroidokra gyanakodtak, bár biztosat nem tudunk. A kutatások szerint ezek a szerek nem csak a testet építik, hanem az elmét is rombolhatják, fokozva az agressziót és a depressziót. Amokren fizikuma emberfeletti volt. Szakértők szerint ezt a hatalmas izomtömeget nem lehet természetes módon elérni, ezért sokakban megerősítette ezt a gyanút. De más is okozhat viselkedésváltozást, ez pedig a CTE, vagyis a krónikus traumatikus enkefalopátia. Ez a profi harcosok réme. 12 év a ringben, számtalan ütés a fejre. Ezek a sérülések évtizedekkel később is pszichózisban, személyiségzavarban és a valóságérzékelés teljes elvesztésében manifestálódhatnak. Egyik elmélet sem igazolt klinikai tény, de mindkettő magyarázatot adhat arra, amit a helyiek láttak. Egy embert, aki lassan, de biztosan elveszítette a kapcsolatot a valósággal. És ami a legtragikusabb, hogy senki nem volt mellette, aki észrevehette volna a jeleket, vagy megállította volna a zuhanást. A családja Algériában, a barátok Londonban, ő pedig ott volt Balin, teljesen egyedül. 2016-ra a helyzet tarthatatlanná vált. A rendőrséghez csak úgy záporoztak a bejelentések, fenyegetések, agresszivitás, garázdaság. A délkutai rendőrség először megpróbálta békés módon rendezni a helyzetet, és többször is megpróbálták behívni kihallgatásra. A sors furcsa fintora, hogy mindhárom idézést ugyanaz a rendőrtiszt, Anak Agung Putu Sudiarta vitte ki neki. Az első kettőt Amokren egyszerűen figyelmen kívül hagyta, de amikor Sudiarta a harmadik idézéssel kopogtatott az ajtaján, a férfi dühe elszabadult, kitépte a papírt a rendőr kezéből és darabokra szaggatta. Ekkor még egyikük sem sejtette, hogy ez a találkozás hamarosan mindkettőjük végzetét jelenti majd. Anak Agung Putu Sudiarta egy mélyen hívő balinész férfi, odaadó 3 gyermekes családapa, aki imádta a szeretteit. Kollégái csendes, szelíd embernek ismerték, olyan rendőrnek, aki tisztességgel elvégzi a munkáját, hogy a műszak végén siethessen haza a családjához. Az utolsó hétvégéjükön még elvitte a gyerekeket kirándulni a Tirtaganga vízipalotához. Boldog volt, sugárzott róla az apai öröm. Még egy közös selfit is készített a családdal, pedig köztudott volt róla, hogy utál fotózkodni. Felesége Madi Ayun napok óta nem aludt rendesen. 2016 áprilisának végétől a nőt különös rémálmok kezdték el gyötörni. Álmában egy nagy fekete szörny üldözte, hiába menekült előle, a lábai valahogy nem engedelmeskedtek.
Mindig akkor ébredt fel, amikor a szörny majdnem elkapta. A rémképek emléke még ébren is kísértette, de az életnek mennie kellett tovább. 2016. május 2-án reggel Sudiarta, mit sem sejtve a ráleselkedő veszélyről, elbúcsúzott a családjától és elindult dolgozni. A helyzet ekkora már tarthatatlanná vált. Amokren agresszív viselkedése és a lejárt vízuma miatt a hatóságoknak nem maradt más, mint hogy kitoloncolják az országból. 2016. május 2-án a bevándorlási hivatal és a helyi rendőrség közös akciót indított. Mivel tudták, kivel állnak szemben, és számítottak az ellenállásra, nem bízták a véletlenre. Több tucat tiszt vonult a helyszínre, hogy végrehajtsák az ítéletet. De arra, ami ezután következett, senki nem volt felkészülve. Ahelyett, hogy Amokren együttműködött volna a rendőrséggel, egy hatalmas késsel a kezében lépett ki a villájából. A rendőrök megpróbálták letartóztatni, de Amokren ekkor már úgy érezte, körbevették, megtámadták. Üvöltve káromkodott, fennhangon szitta a rendőröket, sőt, még az indonéz elnököt is gyalázta. A tisztek még ekkor is próbáltak beszélni vele, próbálták megnyugtatni, de a szavaknak már nem volt hatása. Let's witness if I am done. Shoot me. Figyelmeztető lövések dördültek a levegőbe, de semmi reakció. A kaotikus tömegben Amokren tekintete hirtelen megakadt valakin. Nem egy random rendőrt látott, hanem egy ismerős arcot. Anak Agung Putu Sudiartát. Azt a rendőrt, aki az idézéseket hozta ki neki. Akit a saját torz valóságában az ellenségének tekintett. Amokren megindult felé. Sudiarta azonnal érezte a veszélyt. Az életéért futott a forgalmas út felé, de a sors kegyetlenül közbeszólt. Egy érkező autó elütötte, és a rendőrtiszt tehetetlenül zuhant be az útmenti árokba. Esélye sem volt felkelni. De Amokren nem állt meg. Utána ugrott a védtelen rendőrnek, és konyhakésével többször mellkason és nyakon szúrta áldozatát. Anak Agung Putu Sudiarta, a 3 gyermekes családapa, akinek a felesége hetek óta érezte a közeledő bajt, a kórházba szállítás közben belehalt sérüléseibe. A rémálom valósággá vált. Ekkor a rendőrök taktikát váltottak, gumilövedékekkel tüzeltek rá, de a lövedékek egyszerűen lepattantak róla, mintha meg sem érezte volna őket. A fájdalom helyett ez csak egy dolgot váltott ki belőle, tiszta vak dühöt. Amokren ekkor már nem védekezett, hanem támadni akart. A rendőrök sokkot kaptak. A döbbenet pillanatok alatt váltott át pánikból dühbe. Itt már nem volt helye a gumilövedékeknek. A parancs egyértelmű volt. Éles lőszer engedélyezve. Amikor Amokren kimászott az árokból, már nem volt hova menekülnie. Nem adta meg magát, csak állt ott, a végzetére várva. A rendőrök tüzet nyitottak, a lövések eldördültek, és Amokren Szabé élettelenül rogyott össze. 44 éves volt. A tragédia híre futótűzként terjedt, és sokkolta a balinész közösséget. A helyi és nemzetközi média napokig az ügyről beszélt. Néhány nappal később a rendőrség sajtótájékoztatót tartott. A hivatalos boncolási jegyzőkönyvet ismertették. 36 sérülés a testen, 21-et gumilövedékek okoztak. A hatóságok szerint a halálos sérülést egy mély nyakivágás okozta, amely átvágta a légcsövet. A hivatalos narratíva szerint Amokren a dulakodás hevében saját késével sebezte meg magát halálosan. De az internet nem felejt, és sokak szerint a hivatalos jelentés köszönő viszonyban sincs azzal, ami a világhálón keringő videófelvételeken látszódik. Ezt a videót egyébként a mai napig megtaláljátok több helyen is, nem kell hozzá különösebb képesítés, hogy előkutassátok, én direkt nem akartam ide berakni, szerintem túlságosan erőszakos és nagyon megrázó. A videón, amit rengetegen láttak, nem egy önmagát megsebző férfi képe rajzolódik ki. A felvételeken sorozatlövések hangja hallatszik. Egyes források szerint legalább 15, mások szerint még annál is több lövés dördült el. És van egy pillanat, ami leginkább vitatottá teszi ezt az ügyet. A felvételen látszik, ahogy valaki odalép a már földön fekvő, még életben lévő és magatehetetlen Amokrenhoz.
Sokan úgy látják, ez volt a kegyelemlövés. Egy lövés, egyenesen a fejbe. Ez homlok egyenest ellentmond a nyaki szúrás elméletének. A boncolást azonban a francia kormány és a család jelenléte nélkül végezték el, így független szakértő sosem vizsgálhatta meg a testet. Az igazság, hogy pontosan ki és hogyan adta le a halálos lövést vagy szúrást, valószínűleg örökre a homályban marad. Miközben a világ a miérteket kereste és a kommentelők az igazságon vitatkoztak, két család gyászolt. Szódiárta rendőr tisztemetésén magasrangú vezetők rották le a kegyeletüket, posztumusz dandártábornoki kitüntetést kapott és hősként búcsúztatták. De a kitüntetések nem pótolhatják az űrt. 3 kisgyerek maradt félárván és egy feleség, aki most egyedül maradt a férje támogatása nélkül. Végül a helyi hindu közösség is összegyűlt a tragédia helyszínén. Ősi szertartást tartottak Amokren halálának helyén, hogy megtisztítsák a földet a lövöldözésből fakadó negatív energiáktól, és visszaállítsák a sziget megbomlott egyensúlyát. Mivel Amokren francia útlevéllel érkezett az országba, a hivatalos értesítést a francia konzulátus küldte meg a családnak. A hír sokkolta őket. Édesanyja és öccse azonnal Balira repültek, hogy intézkedjenek szerettük hazaszállításáról, de amivel szembesültek, az minden képzeletüket felülmúlta. A család és a barátok élesen bírálták az indonéz rendőrséget. Az ő olvasatukban Kien nem támadó volt, hanem áldozat. Egy mentálisan zavart ember, aki csak védekezni próbált, amikor több mint 40 fegyveres rendőr rátört az otthonára. Úgy érezték, a hatóságok a tárgyalás és a békés megoldás helyett azonnal az erőszakot választották. A kérdés, ami mai napig kísérti őket, miért kellett ennyire brutálisan végezni vele? Miért nem próbálták meg élve elfogni? A család haragja nem csak az indonéz hatóságokra, hanem a francia sajtóra is kiterjedt, amiért azok szerintük igazságtalanul démonizálták Amokrent a cikkeikben. Végül május 11-én szállították a holttestet Algériába. A végső búcsúra május 15-én vasárnap került sor. Amokren Szabét, az egykori bajnokot, a megtévedt lelket imádott édesapja mellé helyezték örök nyugalomra. Ott a szülőföldjén végre megtalálta azt a békét, amit Balin hiába keresett. De mi történt valójában? Jelenleg 3 narratíva létezik, mindegyik részben alátámasztható, részben pedig vitatható. A hivatalos verzió szerint a rendőrség törvényesen járt el egy fegyveres, közvetlen életveszélyt jelentő rendőrgyilkos egyénnel szemben. A boncolási eredmények alapján Amokren halálát saját kése okozta. Ez a jogilag tiszta, lezárt akták világa, ami egyben arra is szolgálhat, hogy levegye az esetleges rendőri túlkapás felelősségét a hatóságok válláról. Fontos megjegyezni, hogy a balinézek híresek a végtelen türelmükről és kedvességükről. A szigeten történő kitoloncolások szinte soha nem torkolnak erőszakba, pláne nem tűzharcba. Ez az eset egy tragikus, véres kivétel volt. A mentális összeomlás elmélete. Ez talán a legtragikusabb olvasat. Ez szerint Amokren Szabé egy súlyosan sérült ember volt, aki mentális betegségben szenvedett. Valószínűleg a küzdősportok okozta agysérülések és a szteroid használat kombinációjának áldozata. Egy beteg ember, aki segítséget igényelt volna, de nem kapott. A rendszer, mind a brit, mind pedig az indonéz kudarcot vallott vele szemben. Ha valaki időben észreveszi a jeleket, ma talán 2 ember is élne. És itt van az összeesküvés elmélet. A család és sok helyi szerint Amokren valójában egy vízumcsalás áldozata lett. Akkoriban, bár Joko Widodo elnök már kihirdette a korrupció ellenes harcot, még gyakori volt, hogy magukat vízumügynököknek vallók vagy korrupt hivatalnokok pénzt kértek el ügyintézésre, ami sosem történt meg. Sokan úgy vélik, hogy egy rendőr pénzt vett át tőle a vízumáért, de az ügy nem oldódott meg. Amokren joggal érezte magát átverve, és ez a dű keveredve a mentális instabilitásával robbanáshoz vezetett. Ebben az olvasatban nem egy előre eltervezett kivégzés történt, hanem egy elszámolási vita fajult el végzetesen, ahol a rendőrök nem tudták kezelni a helyzetet. Amokren halála után a közösségi médiában egy hosszú bejegyzés kezdett terjedni. Ida, a pénztáros, elmesélte, hogy az őrült fehér fickó, ahogy ő nevezte, sokszor feldobta a munkanapjait, még akkor is, amikor fáradt volt és kedvetlen. Ida meglátta benne az embert. Látta, amikor Amokren furcsán viselkedett, magában beszélt vagy kiabált, de látta azt is, amikor ételt vett egy helyi nőnek és a kisgyerekének, vagy csokit vásárolt a pénztárosoknak. A búcsúja így szólt.
Talán a mennyben, vagy talán a pokolban, de remélem már nem okozol több gondot senkinek. Nyugodj békében, Mr. Karma. Azon a 2016. május 2-ai reggelen nem egy, hanem 2 ember halt meg. Az egyik egy 3 gyerekes édesapa volt, aki csak a munkáját végezte, és akit hazavártak. A másik egy férfi volt, aki élete valamelyik pontján elveszítette az iránytűjét, és senki sem volt ott, hogy segítsen neki újra megtalálni az utat. Amokren Szabé nem volt szörnyeteg, sem szent. Egy ember volt, aki rendkívüli teljesítményekre volt képes, de belül súlyos, láthatatlan sebeket hordozott. Egy ember, aki kiszabadult a szegénységből, de a saját démonjai elől sosem tudott elmenekülni. Ez a történet emlékeztessen minket arra, hogy a mentális egészség nem luxus, nem gyengeség és nem szégyen, hanem alapvető jog, ami mindenkinek jár. És amit talán Amokren is megkaphatott volna, ha valaki időben odafigyel rá. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomj egy lájkot, hasonló tartalmakért pedig kövess be, ha eddig még nem tetted. Jövő héten találkozunk, vigyázzatok magatokra, sziasztok!